Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Mi az idő, és miért tűnik olyan nyilvánvalónak? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon az idő természetének legmélyebb titkairól fogunk beszélni. Mi az idő? Létezik egyáltalán önmagában, vagy csak a fejünkben él? Kérlek, maradj velem, és utána beszélgessünk róla a komment szekcióban. Hallgatod a csendet, semmi sem történik, és mégis érzed, hogy valami múlik, mintha az egész világ finoman hömpölyögne előre. Ez az érzés, amit úgy hívunk, idő. Ott van minden mozdulatban, minden gondolatban, minden múltban és minden jövőben. Olyan, mint a levegő, amit belélegzünk. Láthatatlan, de elengedhetetlen. Az idő nem csak körülvesz minket, benne élünk. És mégis, amikor a fizika mélyére ásunk, kiderül, hogy ez a megszokott, magától értetődő érzés talán csak illúzió. Az emberek ősidők óta próbálják megérteni az idő természetét. Azt, hogy miért csak a múltat emlékezzük, de a jövőt nem. Miért tűnik úgy, hogy minden a jövő felé áramlik, és sosem visszafelé? Miért öregszünk? Miért változnak a dolgok, és miért van az az érzésünk, hogy az idő telik? De vajon tényleg telik? Tényleg van egy egyetemes, mindent átható idő, amely független mindentől? Vagy csak mi tapasztaljuk így, mert így működik az agyunk, a testünk, az emlékeink? A hétköznapi életben az idő olyan egyértelműnek tűnik. A reggeli kávé előtt más az állapotod, mint utána. Tegnap még nyár volt, holnap meg lehet, hogy esni fog. De ha rákérdezel, pontosan mi is az idő? Hirtelen már nem is olyan könnyű válaszolni. A fizika különféle válaszokat adott erre az elmúlt évszázadokban, és a legmeglepőbb talán az, hogy ezek a válaszok fokozatosan lebontották mindazt, amit ösztönösen igaznak hittünk az időről. A régi görög filozófus Anaximandrosz például azt mondta, a dolgok a szükségszerűség rendje szerint alakulnak át egymásba, az időrendje szerint. Ez a kifejezés, az időrendje annyira erőteljes és költői, hogy még ma is a legmélyebb kérdéseket hordozza. Mi ez a rend? És vajon a világ tényleg engedelmeskedik neki? A modern fizika szerint nem egészen. Az idő, amit mi érzünk, a múlt, a jelen és a jövő rendje. Lehet, hogy nem valami abszolút dolog, ami mindenütt ugyanúgy van jelen. Lehet, hogy csak egyfajta nézőpont, egy tükröződés, amit az emberi agy és test hoz létre. Azt gondoljuk, az idő olyan, mint egy szalag, ami megy a múltból a jövőbe. De a kvantumfizika és a relativitás elmélet egy másik képet mutat. Az idő inkább egy sokrétegű, bonyolult szerkezet, amely egyáltalán nem egységes. Sőt, lehet, hogy nem is alapvető része a világnak. És most kapaszkodj meg! Lehet, hogy az idő nem is létezik. Nem úgy, ahogy eddig hittük. Nem mint egy önálló valami, hanem inkább úgy, mint egy látszat, ami a mi érzékelésünkből, a mi korlátolt tudásunkból születik. Mint a szivárvány, ott van, látjuk, de ha megpróbálod megfogni, semmi sincs a kezedben, csak a fény, a levegő és a nézőpontod különleges találkozása. Carlo Rovelli elmélete szerint az idő talán nem is dolog, hanem következmény. Egy olyan illékony képződmény, ami akkor jelenik meg, amikor egy bonyolult világot próbálunk leegyszerűsítve megérteni. Ha pedig igaz, hogy az idő nem alapvető része a valóságnak, akkor az egyik legmélyebb tapasztalatunk az, hogy a jelenből a jövőbe haladunk, valójában nem a világ tulajdonsága, hanem a miénk. Ez az, amiért Rovelli szerint az idő a legnagyobb rejtély. Mert miközben minden érzésünk, minden emlékünk és reményünk bele van szőve, a fizika egyre inkább azt sukkalja, ez csak egy kép, amit a fejünkben tartunk. Mint egy tükörkép a víz felszínén, gyönyörű, valószerű. De ha belenyúlsz, nincs ott semmi. Csak mozgás, csak változás. És mi, akik próbáljuk megérteni, hogy miért érezzük mindezt úgy, mintha múlna az idő. Ez tehát az első lépés. Az idő, amit ismerünk, nem olyan biztos pont, mint gondoltuk. És ha tovább kérdezünk,
Ha nem elégszünk meg a felszínnel, rájöhetünk, hogy amit eddig az időnek hittünk, az talán nem is az idő volt, hanem csak a mi szemszögünk. Miért nincs egyetlen univerzális idő? Képzeld el, hogy két barátod egy időben indul el a házatokból. Az egyik felmegy a hegyre, a másik pedig lent marad a völgyben. 10 év múlva újra találkoznak, és megdöbbenve tapasztalják, hogy a hegyen lakó barát kicsivel öregebb lett. A völgyben maradt barátnak ugyanis lassabban telt az idő, akaratlanul is fiatalabb maradt. Nem sokkal, csak néhány milliárdod másodperccel, de mérhetően. Ez nem science fiction, ez a valóság. A gravitáció és a mozgás befolyásolja az idő múlását, és ha ezt meghallod, jogosan kérdezheted. Akkor milyen időről is beszélünk, amikor azt mondjuk, hogy most van dél? Kinek a délje az igazi? Van-e egyáltalán igazi idő? A válasz nincs, és ez az egyik legnagyobb forradalom, amit Einstein indított el a 20. század elején. A relativitás elmélet megmutatta, hogy az idő nem egy egységes, mindenkire egyformán ható dolog. Nincs abszolút most. Az idő sokféle. Minden dolognak megvan a saját ideje, a saját ritmusa. A fizikusok ezt saját időnek nevezik. Egy óra, amit a földre teszel, más ritmusban ketyeg, mint egy, amit az asztalra helyezel. És nem csak az órák, minden folyamat, növekedés, öregedés, mozgás másképp zajlik attól függően, hol és hogyan történik. Mintha mindenki a saját időzenéjére táncolna, és mégis ez a káosznak tűnő sokféleség a világ valódi rendje. Einstein megmutatta, hogyan számolható ki ez a sokféle idő. Nem azért lassul le az idő, mert valaki elfelejtett elemet cserélni a karórában, hanem mert a téridő maga görbül. A Föld, a Nap, a galaxis mind torzítják az idő szerkezetét. Ahol nagyobb a gravitáció, ott lassabban telik. Ahol gyorsabban mozogsz, ott is. A világ olyan, mint egy óriási táncterem, ahol mindenki más ritmussal mozog. De ez nem hiba, ez maga az univerzum. Ez azt is jelenti, hogy nincs egyetlen idővonal, amelyhez minden eseményt hozzá tudnánk illeszteni. Nincs központi óra a világban, ami mindenkihez viszonyítva az igazi időt mutatná. Inkább úgy kell elképzelned, mintha minden dolognak lenne egy saját kis órája, és a fizika azt írja le, hogyan viszonyulnak ezek egymáshoz. Ez nem csak filozófia, ez mérhető. Az atomórák képesek kimutatni, hogy egy asztalon elhelyezett óra gyorsabban jár, mint egy padlón álló. Sőt, repülőre ülsz egy atomórával, és körberepülöd a Földet, majd visszatérsz, az óra eltér majd a Földön maradt testvérétől. Ez a kísérlet megtörtént, és ez nem trükk, ez maga az idő természetének része. Einstein így írta újra a valóság térképét. Már nem egyetlen idő van, amin minden dolog sorban egymás után következik. Inkább úgy képzeld el, mint egy pókhálót. Végtelen sok szálból áll, amelyek különböző irányokba feszülnek. Minden szálnak saját ideje van, és az összefonódások adják meg a dolgok közötti kapcsolatot. Az idő tehát elveszítette egységét. Már nem egy egyenes vonal, amin minden és mindenki ugyanabban a tempóban halad. Inkább egy végtelen sok ütemből álló szimfónia, ahol minden hangszer a saját tempójában játszik. A fizika nem azt írja le, hogyan múlik az idő, hanem hogy hogyan viszonyulnak egymáshoz ezek a különböző idők. Ezt hívják úgy a téridő relativitása. És most gondolj bele, mit jelent ez az életünkre nézve. Nincs egyetlen most, nincs univerzális jelen. Az idő nem egy abszolút háttér, hanem egy dinamikusan változó hálózat, ami együtt él a világgal. Az, hogy mi mikor történik, attól függ, hol vagy, hogyan mozogsz, milyen mezők vesznek körül. Kissé olyan ez, mint amikor pénzt váltasz. $1 ennyit ér forintban, 1 euró annyit, de nincs abszolút pénz, csak egymáshoz képesti értékek vannak. Ugyanez igaz az időre is. Egyik idő sem igazabb, mint a másik, csak viszonyítás kérdése az egész.
És talán éppen ezért olyan nehéz megértelünk, mert az idő, amit a bőrünkön érzünk, az, ami alapján ébredünk, dolgozunk, öregszünk, az nem az, amit az univerzum valójában csinál. Az univerzumban nincs központi óra, nincs harangütés, nincs főnök. Csak események vannak, mozgások, kapcsolatok, ritmusok. És ezek mind saját időben zajlanak. Miért nem folyik az idő egyetlen irányba? Képzeld el, hogy leejtesz egy poharat, összetörik. Ez természetes, igaz? De próbáld csak elképzelni ennek az ellenkezőjét. A szilánkok egyszer csak összerendeződnek, és visszaváltoznak hibátlan pohárrá. Abszurdnak tűnik, pedig a fizika alaptörvényei legalábbis a legmélyebb szinten semmit sem tiltanak ebben az irányban. A világ egyenletei visszafelé is érvényesek. Ez talán az idő egyik legmegdöbbentőbb tulajdonsága. A mélyebb szinteken nincs kijelölt iránya. Newton, Schrödinger, Dirac, Einstein egyikük sem épített olyan törvényt, amely szerint a világ csak a múltból a jövő felé mozoghat. Ha veszel egy eseménysort, amely megfelel az összes fizikai törvénynek, akkor az időben visszafelé lejátszott változata is tökéletesen lehetséges lenne. A természet szintiszta matematikájában nincs előre és hátra. De akkor miért tűnik mégis oly egyértelműnek az idő iránya? Miért nem lehet emlékezni a jövőre? Miért öregszünk és nem fiatalodunk? Miért esik az eső lefelé és nem fölfelé? És főleg, miért nem fordulhat vissza egy összetört tárgy önmagától? A válasz egyetlen szóban rejlik: entrópia. A 19. században egy bizonyos Sadi Carnot, majd Rudolf Clausius és végül Ludwig Boltzmann eljutottak oda, hogy az idő irányát a rendezetlenség növekedésével lehet magyarázni. A forró tárgy hőt ad át a hidegnek, nem fordítva. Egy keveredő kávé és tej összeolvad, sosem válik szét spontán újra. Egy szoba rendetlenné válik, ha magára hagyod, de soha nem rendeződik vissza önmagától. Ez a rendezetlenség, amit a fizikusok entrópiának neveznek. Mindig nő. Ez az a törvény, amely kijelöli az idő irányát. Az entrópia megadja azt az egyetlen irányt, amely mentén a világ folyamatai visszafordíthatatlanokká válnak. Ez a hőmérséklet, a súrlódás, a fáradás, a töregedés forrása. Ez az, ami miatt a jövő mindig más, mint a múlt. Boltzmann megmutatta, hogy a hő valójában az atomok mozgásának mikroszintű nyüzsvése. Egy forró testben az atomok össze-vissza rezegnek, míg egy hideg testben szinte mozdulatlanok. Amikor hő áramlik, akkor a rendezetlenség nő. És ez a rendezetlenség mindig csak egy irányba megy, a kevésbé valószínűtől a valószínűbb felé. De itt jön a csavar. Ez az irány is csak akkor létezik, ha elmosódottan látjuk a világot. Ha minden egyes atom helyzetét és mozgását pontosan látnánk, nem lenne irány. Az idő iránya nem a világ tulajdonsága, hanem a mi korlátozott látásmódunk következménye. Az entrópia és ezzel az idő egyirányúsága csak akkor értelmezhető, ha eltekintünk a részletektől, ha homályosan, statisztikai módon nézzük a dolgokat. Ez egy döbbenetes gondolat. Az idő iránya nem egy kozmikus parancs, hanem egy következmény. Egy tükröződése annak, hogy mi milyen mértékben ismerjük a világ állapotait. Ez azt is jelenti, hogy amit mi a múltként érzékelünk, a rendezetettebb, különlegesebb állapotokat, azokat nem azért érzékeljük múltként, mert azok időben korábbiak, hanem mert onnan indul a statisztikai rend bomlása. És ez csak akkor tűnik fel nekünk, ha a világ állapotait nem teljes részletességükben nézzük, hanem elnagyoltan, leegyszerűsítve, mint ahogy az emberi agy tenni képes. És most jön a filozófiai mélység. Ha minden információt ismernénk a világ állapotairól, akkor a jövő pont annyira lenne meghatározott, mint a múlt. Nem lenne különbség a kettő között. Nem lenne szükség időirányra. Csak változások lennének, és mi, akik ezeket megfigyeljük. Az időnyila, amit olyan mélyen érzünk magunkban, nem más, mint annak az ára,
hogy nem látjuk a világot teljes egészében. Ez egészen hátborzongató, nem? Amit mi az idő múlásaként érzékelünk, az nem egy dolog, hanem a mi nézőpontunk illúziója. Mint amikor egy homályos ablakon nézel ki, nem látod az összes részletet, csak a mozgást, a fényt, az elmosódott formákat. És ez az elmosódottság szüli az időt. Ezért van az, hogy az idő múlása, ez az egyirányú folyás, amit olyan mélyen érünk meg, nem a világegyetem tulajdonsága, hanem a mi tudatlanságunk következménye. És ez a gondolat egyszerre felszabadító és megrendítő. Miért nincs jelen? Képzeld el, hogy a testvéred egy távoli bolygónél 4 fényévnyire innen. Mit csinál most éppen? Olvas? Alszik? Sétál a vörös porban? Bármennyire furcsa, erre a kérdésre nincs értelmes válasz. Nem azért, mert nem tudjuk, hanem mert a kérdés önmagában értelmetlen. Ez talán Einstein legmegdöbbentőbb felfedezése. A jelen, mint univerzális pillanat nem létezik. A most fogalma csak akkor értelmezhető, ha nagyon-nagyon közel vagyunk egymáshoz. Ahogy távolodunk fényévekre, a most székmálik, elmosódik, értelmét veszti. A világban nincs egyetlen globálisan kijelölhető jelen pillanat, ami mindenhol és mindenkinél egyszerre történik. A most csak egy közeli buborék. Hogyan lehetséges ez? A relativitás elmélet szerint az idő múlása nem független a helytől és a mozgástól. Ha 2 ember más sebességgel mozog, vagy más gravitációs térben tartózkodik, máshogyan tapasztalják az időt. Ez nem csupán elméleti játék. Ez tényleg így van. A Föld körül keringő műholdak óráit például folyamatosan korrigálni kell, hogy a földi órákkal szinkronban maradjanak. Az ő időérzékelésük más, és nem azért, mert hibás az órájuk, hanem mert ez maga a valóság. Na de mit is jelent ez a jelen szempontjából? Azt, hogy nincs olyan, hogy abszolút most. Amit te mostnak élsz meg, az valaki más számára már lehet múlt, vagy még jövő. A most egy szubjektív fogalom, amit csak akkor tudsz értelmesen használni, ha a másik nagyon közel van hozzád. Egy szobában, egy városban, talán még egy bolygón, de nem az egész univerzumban. Ez egy szép példa arra, hogyan vernek át az érzékeink, mert számunkra úgy tűnik, mintha a jelen egyszerre létezne mindenütt. Nézel egy élő közvetítést az űrből, és azt hiszed, látom, mi történik most. Pedig amit látsz, az valójában percekkel vagy órákkal ezelőtt történt. Csak az információ most ért el hozzád. Mégis mostként érzékeled, mert az agyad így építi fel a valóság képét. Az idő egy darabját mindig késve, kicsit elmosódottan kapod, de úgy tűnik, mintha jelen lenne. Az univerzum szerkezetében azonban nincs kiemelt pillanat, amit úgy hívhatnánk, ez a jelen. A téridő nem egy könyv, amit egy lapra nyitunk ki, és azt mondjuk, ezen az oldalon most járunk. A világ inkább egy színpad, ahol minden esemény, múlt, jelen, jövő ott van a maga helyén. Amit mi mostnak nevezünk, az csak egy metszet, amit a saját állapotunk és mozgásunk határoz meg. És itt jön a következő döbbenetes következmény. A jelen, amit érzékelünk, csak illúzió. Einstein óta tudjuk, hogy a téridő szerkezete úgynevezett fénykúpokból áll. Minden eseményhez tartozik egy múltkúp, azok az események, amik hatással lehettek rá, és egy jövőkúp, amire hatással lehet. Ami e kettőn kívül esik, az nem előtte vagy utána van, hanem semmilyen időviszonyban sincs vele. Egyszerűen nincs meghatározott kapcsolat, és így nincs értelme annak sem, hogy valami most történik máshol. Ami még ennél is bizarrabb, ez az elgondolás azt is jelenti, hogy a világ nem egy pillanatban létezik. A világ nem most van valamilyen állapotban, hanem az egész története van valamilyen állapotban. A múlt, a jelen és a jövő együtt alkotják az univerzum szerkezetét. A jelen csak egy szelet, amit mi éppen megtapasztalunk. Egyes fizikusok és filozófusok ezt a képet úgy fogalmazzák meg,
A világ egy 4-dimenziós blokk, ahol az idő nem valami, ami folyik, hanem valami, ami van. És mi a tudatunkkal úgy haladunk ezen belül, mint ahogy egy filmnézője végignézi a kockákat. De a film minden kockája ott van már. Mi csak sorban látjuk őket. Ez az elmélet, amit gyakran blokkuniverzumnak hívnak, radikálisan más szemléletet kér tőlünk. El kell engednünk azt az ösztönös érzést, hogy a jelen az egyetlen valóság, a múlt már nincs, a jövő pedig még nem. A téridő világában mindez egyszerre van, és az, hogy mi éppen hol tartunk ebben, az csak ránk jellemző. A jelen tehát nem létezik úgy, ahogy hittük. Nincs univerzális most. Amit mi jelenként élünk meg, az egy kis téridő buborék, amit a testünk, az agyunk és a mozgásunk határoz meg. Egy szubjektív most, amelyet mi ragyogónak és egyedinek érzünk, de ami a világ nagy rendjében csupán egy szelet a sok közül. És talán pont ebben rejlik az emberi lét csodája, hogy ebben az időtlen univerzumban, ahol a jelen csak illúzió, mi mégis képesek vagyunk életet, történetet, jelentést teremteni a semmiből, egy pillanatból, ami a fizikában nem is létezik, csak bennünk. Létezik-e idő, ha semmi nem történik? Ülj le egy csendes szobába, kapcsold le a lámpát, nincs mozgás, nincs hang, csak te vagy és a sötétség. Mégis ott belül valami továbbra is megy. Az elmédben, mintha egy láthatatlan óra ketyegne. Gondolatok jönnek és mennek. Az idő telik, még akkor is, ha a világ mozdulatlannak tűnik. Vagy mégsem. Ez a kérdés már az ókori filozófusokat is foglalkoztatta. Arisztotelész azt mondta, az idő nem más, mint a változás mértéke. Ha semmi nem változik, akkor nincs mit mérni. Tehát idő sincs. Szerinte az idő az eseményekből fakad. Ha nincs esemény, nincs idő sem. De aztán jött Isaac Newton, és azt mondta, nem, az idő létezik akkor is, ha semmi sem történik. Az idő egy önálló, független háttér, mint egy végtelen színpad, amin a világ játszódik. Akkor is ketyeg, a nincs előadás. Ez volt Newton abszolút ideje. Egy szellemi tér, amiben minden létezés zajlik. Ez a két gondolat egymás tökéletes ellentéte, és a tudomány hosszú ideig Newton oldalán állt. A fizika egyenleteiben ott van az a bizonyos kis T betű, az idő, ami egyenletesen halad, mint egy óra, függetlenül attól, mi történik. De ahogy mélyebbre ástunk a téridő szerkezetében, egyre több kérdés vetődött fel. Mi van akkor, ha ez az abszolút idő csupán illúzió? Einstein volt az, aki mindkét gondolatból igazat hagyott meg, és közben újraírta a tér és idő fogalmát. Ő azt mondta, az idő létezik, igen, de nem független. A tér és az idő nem önálló színpad. Őt is résztvevők a világ játékában. Hajlanak, görbülnek, lassulnak, gyorsulnak, ahogy a dolgok mozognak és tömeget hordoznak. A gravitáció nem más, mint az idő és a tér meggörbülése. És így az idő sem abszolút többé, hanem dinamikus, élő részévé válik a fizikai világnak. Ez pedig azt jelenti, ha tényleg semmi sem történne, ha tényleg minden megállna, az anyag, a fény, a mezők, a gondolatok, akkor az idő sem lenne értelmezhető. Mert az idő csak ott van, ahol változás van. Pontosan, ahogy Arisztotelész sejtette. De van itt még egy mélyebb kérdés. Mi a helyzet a belső idővel? Az idő, amit magadban érzel, még ha kívül látszónak semmi sem változik. Amikor álmodsz, vagy egy mély meditációban vagy, az idő mégis múlik. Létezik egyfajta belső dinamika, ami mozgás nélkül is jelen van. Csak hogy, és most jön a csavar, ez is csak illúzió lehet, ha alaposabban megvizsgáljuk. Ugyanis még a teljes sötétségben is, a tested belsejében zajlanak változások. Az agyad elektromos aktivitása, a sejtek anyagcseréje, a molekulák tánca. Ezek adják azt a belső órát, amit múlásként érzékelsz.
Ha tényleg semmilyen változás nem történne, ha leállna minden folyamat, akkor nem lenne semmiféle tudatosság. Nem lenne emlék, nem lenne érzés, nem lenne most. Semmi sem lenne, csak a semmiség. Ebből következik egy döbbenetes gondolat. Az idő érzete csak akkor létezhet, ha valami történik. És minden történés, legyen az külső vagy belső, változást jelent. Mozgást, ritmust, dinamikát. A modern fizika tehát lassan visszatalált Arisztotelészhez. Idő ott van, ahol történés van, ahol változás van. Az idő nem egy önálló szellemi entitás, ami ott lebeg mindenek felett, hanem egy viszony, egy származtatott fogalom. Abból fakad, hogy vannak dolgok, amik történnek, egymáshoz képest eltolódnak, átalakulnak. És itt újra elérkezünk egy mély filozófiai ponthoz. Ha az idő csak akkor létezik, ha történik valami, akkor mi történik az idővel a világegyetem végén? Ha minden hőmérséklet kiegyenlítődik, minden mozgás megáll, minden fény kialszik, ha az entrópia maximális lesz, és a világ eléri a hőhalál állapotát, akkor vajon az idő megszűnik? A válasz talán igen. Ha nincs esemény, nincs változás, nincs idő sem. Csak egy fagyott, mozdulatlan, örök pillanat. És ezért olyan fontos, hogy most még van. Még történnek dolgok, még van ritmus, még van szívverés, gondolat, mozgás. És amíg van történés, az idő él, és vele együtt mi is. Mi marad, ha elvesszük az időt? Képzeld el, hogy egy nap egyszerűen eltűnik az idő. Nem lassul le, nem gyorsul fel, nem torzul el, hanem teljesen megszűnik. Minden óra leáll, minden mozgás megmerevedik. Mit találnánk a világ mélyén? Összeomlik-e a valóság? Vagy épp ellenkezőleg csak ekkor látnánk meg, mi is alkotja igazán a világot? A modern fizika egyik legmélyebb felismerése az, hogy az idő nem alapvető összetevője a világegyetemnek. Ez meglepően hangzik, hiszen az egész életünket időben tapasztaljuk meg. De amikor a fizikusok megpróbálják a valóság legkisebb részeit leírni, kvantummechanikával, általános relativitással, vagy a kettő egyesítésével, az úgynevezett kvantumgravitációval, akkor újra és újra ugyanabba a falba ütköznek. Az idő eltűnik az egyenetekből. Vegyünk például egy egyszerű, klasszikus fizikai rendszert. Egy inga, amely leng. Le tudjuk írni, hol van az inga egy adott időpillanatban. Az idő a háttérben ott ketyeg, mint egy láthatatlan karmester. De amikor ugyanezt a rendszert kvantumszinten nézzük, a változásokat már nem az idő mentén írjuk le, hanem relációk mentén. Mi történik, ha ez megváltozik? És ehhez hogyan kapcsolódik amaz? A kvantumgravitáció, amely megpróbálja egyesíteni Einstein téridő elméletét és a kvantummechanika szabályait, már nem tartalmaz egy központi T betűt az egyenleteiben. Nincs univerzális időváltozó. A valóság nem úgy viselkedik, mintha egy szalagon peregne a jelenetek sorozata. Inkább úgy, mintha egy hatalmas kapcsolati háló lenne, eseményekkel, amelyek egymáshoz viszonyítva léteznek. Ebben a világban minden esemény egyedi, és az események kapcsolatrendszere határozza meg, milyen sorrendben és hogyan történnek meg. A tér és az idő is ebből a hálóból emelkedik ki, nem pedig fordítva. Carlo Rovelli, akinek gondolatai podcast alapját adják, úgy fogalmaz: a világ nem dolgokból áll, hanem eseményekből, nem tárgyakból, hanem kapcsolatokból, mint egy társasjáték, ahol nem a bábuk a fontosak, hanem a játékmenet. Vagy mint egy koncert, ahol nem a hangjegyek számítanak, hanem a zene áramlása. Ha tehát elvesszük az időt, mi marad? Események, kapcsolatok, viszonyok. Olyan, mintha a világszövete nem is fonalakból, hanem a fonalak közötti csomókból állna. És ezek a csomók, ezek a találkozási pontok alkotják a valóságot. Az idő, amit érzékelünk, csak egy illékony mintázat ebben a szövetben. Ez a kép nem csak elméleti.
A modern fizikai elméletek, mint például a Hurok kvantumgravitáció, pontosan ezt a struktúrát írják le, nincs háttéridő. Csak kvantumállapotok egymással összefüggő viszonyai. Ami marad, az egyfajta időn kívüli világkép, ahol minden eseménynek csak az számít, hogyan kapcsolódik más eseményekhez. Olyan ez, mint egy kozmikus történet, amelynek nincs narrátora, csak maga a cselekmény. És ez a gondolat egy újabb ajtót nyit ki. Ha az idő nem alapvető, akkor nem is biztos, hogy minden esemény történik, ahogy ezt mi elképzeljük. Lehet, hogy csak mi érzékeljük őket egymás után, mert így működik az agyunk, az emlékeink, a nyelvünk. A valóságban lehet, hogy csak az események hálózata van, és a folyamat csak illúzió. Ez azt jelenti, hogy az univerzum valósága időn kívüli, vagy legalábbis nem az általunk megszokott időn belül működik. Az idő múlása, az elmúlt dolgok és a következő lépések, ezek mind a mi szubjektív belső világunk termékei. A kozmosz mélyén nincs óraketyegés, csak viszonyok vannak, mint egy örökösen mozgó kaleidoszkóp mintázatai, ahol minden új kép nem következik az előzőből, hanem vele együtt van. Ha tehát elvesszük az időt, nem marad üresség, hanem a világ valódi szerkezete bukkan elő. Egy valóság, ahol a dolgok nem időben léteznek, hanem egymásra hatva, mint egy kórus, ahol nincs vezénylő metronóm, csak hangok, amelyek együtt rezonálnak. Ez az idő nélküli világ furcsának tűnhet, idegennek, de egyben talán valódibbnak is, mint amit eddig hittünk, mert benne nem a múlás a lényeg, hanem a kapcsolat. És végső soron talán épp ezt teszi élővé az univerzumot. Nem az idő, hanem az összefonódás. Mi köze van az időnek a tudáshoz? Mi van akkor, ha az idő múlása, amit olyan mélyen érzünk, nem a világ törvényeiből fakad, hanem épp az ellenkezője, a tudatlanságunk következménye? Ez elsőre furcsán hangzik, sőt talán felháborítónak is, hiszen az időt mindenki érzi. A múlt bennünk én az emlékeinkben, a jövőt tervezgetjük, a jelenben döntünk. Hogyan lehetne ez az egész csak egy kognitív korlát, egy torzítás? Carlo Rovelli válasza világos és hátborzongató, az idő érzékelése nem a világ pontos leírásából fakad, hanem abból, hogy nem tudjuk a teljes leírást. Ez az idő, mint tudatlanság elmélete. Ahhoz, hogy megértsük ezt, vissza kell térnünk az entrópia fogalmához, amit már a 3. fejezetben érintettünk. Az entrópia nem más, mint a rendezetlenség mértéke. A világ minden egyes pillanatban hajlamosabb, rendezetlenebb, szétterjedtebb állapotba kerülni. De ez a tendencia csak akkor látszik, ha nem látjuk a teljes rendszert. Képzelj el egy paklikártyát, amely éppen színek szerint van rendezve. Először jönnek a piros lapok, aztán a feketék. Ez egy rendezett állapot. Ha megkevered, a lapok véletlenszerűen keverednek. A rendezettség elveszett, ugye? De csak akkor, ha csak a színek érdekelnek. Ha azonban azt is nyomon követed, hogy melyik lap hova került, akkor semmi sem veszett el. A rendszer ugyanúgy visszafordítható, csak épp több információt kellene ismernünk. A világ ugyanezen az elven működik. Ha pontosan tudnánk a világ összes részecskéjének helyét és sebességét, nem lenne időirány. Minden esemény tökéletesen visszafordítható lenne, mint egy visszajátszott film. Az idő múlása csak akkor válik érzékelhetővé, ha nem látjuk ezt a részletességet. Ami elmosódik, ott keletkezik a múlt és a jövő különbsége. Az idő tehát ott születik, ahol hiányzik a tudás. Amikor nem látod a rendszer minden aspektusát, akkor csak statisztikai módon tudod megmondani, hogy mi történik benne. És ebben a statisztikai valóságban jön létre az entrópia, és vele együtt az idő irányának érzete. Ez megdöbbentő, de gondolj bele, amikor egy hógömböt megrázol, látod, ahogy a hótelyhek kavargó mozgása lassan lelassul, és végül leülnek. Ez időként jelenik meg előtted. De ha képes lennél minden egyes hópelyhely mozgását egyszerre és pontosan követni, akkor az egész mozgás csak egy szimmetrikus, visszafordítható tánc lenne.
nem látnál benne kezdést vagy véget, csak mozgást. Vagy gondolj a saját testedre, az emlékeid, a gondolataid, a döntéseid mind termodinamikai folyamatok, ahol információ áramlik, hő keletkezik, és energia fogy el. Az agyad nem véletlenül fűt annyira, hiszen minden gondolat szó szerint entrópiát termel. És ez az entrópia a nem tudás rendezett formából a rendezetlen felé való zuhanása. Az, ami az idő múlását belül is létrehozza. Az idő tehát nem csak a világról való leírás része, hanem a megismerés korlátja. A világ valósága időtlen, a mi világunk viszont tudáshatáros. És ebben a korlátozott térben, ahol nem tudunk mindent, az eseményeknek lesz előtte és utána. Lesz előzmény és következmény, lesz emlék és várakozás. De van itt egy még mélyebb következmény. Ha az idő érzete a nem tudás következménye, akkor minden pillanat, amit megélünk, egy kompromisszum. Nem az, ami valójában van, hanem az, amit a saját nézőpontunkból korlátozottan érzékelünk. A világ nem azért tűnik úgy, mintha a jövő felé haladna, mert tényleg így történik, hanem mert mi csak így tudjuk értelmezni azt, amit részlegesen látunk. És ez a gondolat egyszerre alázatosító és felszabadító, mert megmutatja, mennyire be vagyunk zárva az érzékeink és a fogalmaink világába, de azt is, hogy ez a börtön maga adja az élmény mélységét. Ha mindent látnánk, nem lenne sem meglepetés, sem fejlődés, sem idő. Az idő tehát nem más, mint a meg nem értett dolgok gyönyörű árnyéka. Egy híd a teljesség és a tudatosság között. És minden pillanat, amit megélünk, ebben a tudáshiányos, rendezetlen világban az idő ajándéka, vagy talán a tudatlanság csodája. Milyen szerepet játszik a szemszög? Képzeld el, hogy egy hatalmas hegycsúcsot nézel, te a völgyből, én pedig a másik oldalról, egy másik hegyláncról. Ugyanazt a hegyet látjuk, mégis másként, más fényekkel, más árnyékokkal, más formákkal. De most gondolj valami még megdöbbentőbbre. Lehet, hogy a valóság maga is ilyen, hogy csak a szemszögünktől függ, mit látunk belőle. És az idő, talán ő is csupán egy látószög következménye. Carlo Rovelli szerint az idő nem csak fizikai, nem csak statisztikai, hanem szemléleti. A valóság mélyén nincs egyetlen univerzális óra, egyetlen közös jelen. A világ kvantumgravitációs szerkezetében csak események vannak, és azok között viszonyok. A kérdés tehát nem az, hogy mi történik egy adott pillanatban, hanem az, hogy mi történik valamihez képest. Ez a viszonylagosság nem újdonság a fizikában. Einstein már megmutatta, hogy nincs abszolút mozgás. Minden csak valami máshoz képest értelmezhető. De Rovelli tovább megy. Minden fizikai tulajdonság, és ezzel együtt az idő is, csak akkor létezik, ha viszonyban van egy másik rendszerrel. Nincs önmagában vett idő, csak relációk vannak. Ez a relációs kvantummechanika alapelve. Olyan ez, mintha a világ nem egy abszolút történet lenne, hanem sok-sok nézőpontból születő leírások hálózata. És ami számomra egy esemény múltja, az számodra lehet, hogy még jövő, vagy épp soha meg nem történő. A kvantumelmélet világában ugyanis az is lehetséges, hogy az események nem minden megfigyelő számára ugyanazok. Ez most úgy hangzik, mint egy filozófiai horrorfilm. Igaz? De gondoljunk bele egy pillanatra. Amikor két ember beszélget, minden szavuk és mozdulatuk a másik reakcióihoz igazodik. Egy tánc, ahol a ritmus nem előre megírt, hanem mindig a másik mozdulata szabja meg. A világ is ilyen, egy tánc, ahol nincs karmester, csak partnerek, és minden esemény csak annyiban értelmezhető, amennyiben hatással van valami másra, és amennyiben azt valaki észreveszi. Ez egy új meglepő gondolat. Nincs olyan dolog, hogy objektív idő, amit mindenki ugyanúgy lát.
Az idő mindig kötődik egy rendszerhez, egy megfigyelőhöz, egy szemponthoz. Még a legegyszerűbb fizikai rendszerben is más időt érzékel egy gyorsan mozgó részecske, mint egy lassan mozgó. Más jelen létezik egy csillag számára, és más egy molekuláiban keringő elektron számára. A modern fizika ebben ma már rendkívül egyértelmű. A valóság mindig részleges, mert mindig nézőpontból keletkezik. A kvantumvilág nem ad teljes képet, csak azt mondja meg, hogy egy adott rendszer egy másikhoz képest mit tapasztalhat. Ezért van az, hogy az idő sem tud egy objektív skálán létezni, csak nézőpontfüggő viszonyrendszerekben. Ez olyan, mintha egy hatalmas, kozmikus színházban lennénk, ahol minden megfigyelő egy-egy kamera. De nincs központi vágópult, ahol a valóságot összevágják. Nincs főszereplő. Mindenki csak a saját jelenetét látja. És az idő az, ahogyan ezek a jelenetek egymáshoz kapcsolódnak. Ez még az emlékezésre is igaz. A múlt, amit te hordozol magadban, nem az, ami történt, hanem az, ahogyan történt számodra. A történelem sem egy objektív láncolat, hanem nézőpontok sokasága, amelyeket csak egy irányban tudunk újra rendezni. A jövő pedig az sem az, ami majd lesz, hanem az, amit ma elképzelünk róla. Egy ilyen világképben az idő elveszíti a tekintélyét. Már nem az a titokzatos, egyetemes bíró, aki elválaszt múltat és jövőt, hanem egy sokarcú, sokszemű teremtmény, ami mindig attól függ, honnan nézzük. És ez valójában felszabadító. Mert ha az idő csak nézőpont kérdése, akkor az élet is az. Akkor lehetőségünk van átfogalmazni, újra színezni, átértelmezni mindazt, ami történt, és ami történhet még. A szemszög nem csak korlát, hanem kreatív erő is. Végül is, ha nincs abszolút idő, akkor mi vagyunk azok, akik megalkotják a saját világuk idejét. Azzal, ahogyan látunk, ahogyan emlékezünk, ahogyan várakozunk. És talán épp ez a titok, az idő bennünk születik. Szemszögből, kapcsolatból, tudatból, életből. Miért idéz fel egy sütemény illata egy gyerekkori emléket? Ülsz egy kávézóban, és hirtelen megcsap az illat. Fahéj, vanília, egy kis pirult cukor. Semmi különös, de egy szempillantás alatt újra 6 éves vagy. Ott vagy a nagymamád konyhájában, lábad nem ér le a székről. A világ hatalmas és jó illatú. A jelen eltűnik. A múlt nem csak megjelenik, elnyeli a jelent. Mi történt? Ez az, ahol az idő, ami eddig fizikáról, kozmológiáról, relativitásról szólt, hirtelen belesétál az agyunkba, és a biológiába, a pszichológiába, a tudatba. Rovelli itt egy merész fordulatot vesz. Most nem a gravitáció, nem a kvantummezők, hanem az emberi tapasztalat kerül fókuszba. Mert nézzük meg őszintén, amit időnek érzékelünk, annak jó része emlékekből és várakozásokból áll. Nem a fizikai valóság, hanem az, ahogyan megéljük. Az idő nem pusztán az órák ketyegése, vagy a részecskék mozgása. Az idő érzékelés. Az emlék nem más, mint egy belső rekonstrukció. Az agy újra játsza, újra festi, újra hangosítja a múltat. Mint egy rendező, aki mindig más verziót vág össze a régi jelenetekből. És mindezt olyan ingerek indíthatják el, mint egy illat, egy dallam, egy mondat. Agyunk nem lineáris naptár, hanem asszociációs háló, ahol minden mindennel összefügghet. Ezért van az, hogy a múltra nem csak úgy emlékezünk, át is éljük. Agyunkban az emlék ugyanazokat a területeket aktiválja, mint amikor valóban megtörtént az adott esemény. Ha tehát egy régi sütemény illattól elérzékenyülsz, az azért van, mert az agyad tényleg visszament az időben, legalábbis a saját térképén. És akkor itt jön egy még mélyebb felismerés. Az idő, ahogy mi ismerjük, történetként működik. Olyan ez, mint egy film, ahol a képkockákat nem a kamera rögzíti, hanem mi rendezzük őket sorrendbe. Az elme alkotja meg az idő folytonosságát, az ok-okozatláncát, a volt, van, lesz struktúrát. De ez nem a valóságban van, hanem a fejünkben.
A gyerek például nem úgy érzékeli az időt, mint a felnőtt. Neki 1 óra hosszabb lehet, mint nekünk 1 nap. Az idő nem objektív, hanem alakul velünk együtt. Ahogy öregszünk, úgy tágulnak vagy szűkülnek az időpillanatok. 1 hét nyaralás gyerekként egy kíséret, felnőttként egy szempillantás. Ez az idő pszichológiája. Nem Newton, nem Einstein, hanem te meg én, az idő szubjektív megélői. Az idő átfolyik rajtunk, de mi is átfolyunk rajta. Olyan, mintha mindenki saját időt hordana magában. Nem órát, hanem egy történetet. A múltjából, a vágyaiból, a sejtjeiből, az álmaiból. A fiziológiai idő, amit a szívünk, az idegrendszerünk, az agyi elektromos aktivitás mér, nem mindig egyezik a társadalmi idővel, amit az órák mutatnak. A belső idő gyakran megszakad, elnyúlik, elmosódik. Egy traumatikus esemény például teljesen megváltoztathatja az időérzékelést. Ugyanígy egy flow élményben az idő megszűnik, vagy legalábbis nem érezzük, és mi a helyzet azzal a paradoxonnal, hogy bár a múlt már elmúlt, néha mégis erősebben hat ránk, mint a jelen. Nos, ez is a memóriarendszerünk furcsa, csodálatos szerkezetéből fakad. Agyunknak nincs külön tárhelye a múltnak. A múlt most történik bennünk, minden egyes alkalommal, amikor felidézzük. Nem egy dobozból vesszük elő az emléket, hanem újra megalkotjuk, minden egyes alkalommal másként. És itt összeér a fizika meg a pszichológia. Ahogy Rovelli is mondja, ha az idő nem egyetlen, abszolút folyó, hanem sok apró áramlatból áll, akkor ezek az áramlatok belül is léteznek. Az idő nem csak ott kint van, hanem itt bent is születik. Az emlékezés aktusa nem csak visszatekintés, hanem az idő újraszervezése. Egy sütemény illata tehát nem csak emlékeztet, hanem teremt egy új pillanatot, ahol a múlt és jelen összeér. És épp ez az, amiért a világ nem rideg fizikai tények halmaza, hanem élő emlékekkel és reményekkel teli időszövet. Az idő tehát nem csak a fizika törvénye, hanem mi magunk is írjuk. Minden emlékezéssel, minden várakozással, minden érzéssel. És lehet, hogy az időnek nincs iránya, de nekünk van történetünk. És ebben a történetben mi vagyunk az elbeszélők. Ki teremti az időt? A legtöbben úgy gondolunk az időre, mint valami tőlünk független dologra. Olyasmire, ami egyszerűen csak van, mint a gravitáció, vagy mint a nap az égen. Egy háttér, amin belül játszódik az életünk. De Carlo Rovelli végső kérdése nem csak elgondolkodtató, hanem provokatív is. Mi van, ha az időt nem találjuk, hanem mi hozzuk létre? Ez persze nem azt jelenti, hogy kitaláljuk. Nem egy újabb naptárra vagy órára gondol, hanem valami sokkal radikálisabbra. Az idő, amit érzékelünk, amit megélünk, amitől félünk, vagy amit várunk, az bennünk születik. A világ talán nem tartalmaz semmilyen objektív időt, csak változást, folyamatokat, kölcsönhatásokat. És a mi tudatunk, ami ezeket rendezi, értelmezi, ritmizálja, azt teszi idővé a mozgást. Gondolj bele, az univerzum tele van eseményekkel. Csillagok születnek, galaxisok ütköznek, atomok rezegnek. De mindez nem időben történik, hanem egyszerűen történik. Az idő csak akkor születik, amikor valaki vagy valami megkülönbözteti az előtte lévőt az utána következőtől. Ez a valaki pedig nem más, mint egy megfigyelő. Például te. A tudatosságunk, az emlékezetünk, a vágyaink, a kíváncsiságunk, ezek azok a mentális folyamatok, amelyek strukturálják az események világát. Mi tesszük sorrendbe, mi keresünk okokat, következményeket, irányt. Az idő nem egy szőnyeg, amin járunk, hanem egy szöttes, amit mi szövünk. És mégis ez a szöttes nem tetszőleges. Nem mondhatjuk, hogy holnap volt tegnap, csak mert úgy szeretnénk. A világ természete, a fizika törvényei korlátoznak minket abban, hogyan építhetjük fel ezt a történetet. De a történet attól még a miénk. Az idő teremtése tehát kölcsönös kapcsolat. A világ változik, mi pedig jelentést adunk ezeknek a változásoknak. A dolgok nem önmagukban időznek, hanem mi olvassuk ki belőlük az időt.
és ezt a képességet nem csak az ember birtokolja. Az élővilágban rengeteg példa van arra, hogy az élőlények belülről mérik az időt. A napraforgó fordul a fény felé, a halak ismerik az árapályt, a fák érzik az évszakokat. Ez a belső időérzék evolúciós előny, és nálunk, embereknél ez valami egészen különlegessé vált. Történelmet alkotunk, jövőt tervezünk, emlékeket hordozunk, és olyan kérdéseket teszünk fel, mint például mi az idő, vagy épp ki teremti az időt. És lehet, hogy a válasz egy halk, de határozott visszhangban az, hogy mi magunk vagyunk azok. Mi vagyunk az idő alkotói. Nem mesterségesen, nem önkényesen, hanem az érzékelésünk, a tudásunk és a történeteink által. Az idő ott kezdődik, ahol mi elkezdünk figyelni. A modern fizika, a relativitás, a kvantumelmélet és az entrópia mind azt mutatják. Az idő nem egyetlen objektív óramű, inkább mozaik. 1000 kis részletből áll, amelyek csak akkor illeszkednek össze, ha van valaki, aki összerakja őket. Mi vagyunk az az elme, amely a részecskék világában történő változásokból létrehozza azt a valamit, amit idmnek hívunk. Ez talán egyszerre felszabadító és megrendítő. Felszabadító, mert azt jelenti, hogy az idő nem uralkodik felettünk. Mi alakítjuk azt. És megrendítő, mert ráébreszt arra, hogy mennyire törékeny és emberi ez a konstrukció. Minden pillanat, amit mostnak érzünk, egy egészen különleges, személyes műalkotás. Szóval ki teremti az időt? Te, én, mi, és miközben ezt kimondjuk, már megint telt egy pillanat, egy újabb darab a szőttesből. Egy újabb csepp abból a titokzatos tengerből, amit úgy hívunk, az idő. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben az időutazásban, szó szerint. Ha eljutottál idáig, akkor valószínűleg te is érzed már, mennyire különleges dolog az időről gondolkodni. Nem csak fizikai jelenség, hanem mélyen emberi élmény is. És talán épp ez teszi annyira titokzatossá és ennyire lenyűgözővé. Nagyon kíváncsi vagyok, te mit gondolsz erről? Számodra mit jelent az idő? Inkább barát vagy ellenség? Egy folyó, egy emlék, vagy valami, amit mi teremtünk magunknak? Írd meg kommentben, beszélgessünk róla. Itt tényleg nincs rossz kérdés, csak megosztásra váró gondolatok. Ha szeretnél még több ilyen elmélyült, gondolatébresztő tartalmat, akkor csatlakozhatsz a csatorna tagjaihoz is. Ezzel nem csak a munkámat támogatod, hanem extra anyagokat, kulisszatitkokat és egy lelkes közösséget is kapsz mellé. Ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg azt a kis harangikont is, hogy ne maradj le a következő epizódról. A tudomány nem áll meg, és ha kíváncsi vagy, mindig lesz mit felfedezni. Ha pedig érdekel, hogyan kapcsolódik az idő a kvantumfizikához, az entrópiához, vagy épp az emlékeinkhez, nézd meg a többi videómat is. Egészen elképesztő utazások várnak rád. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.